Mi a szupersikeres 1%, a felső 1%-nak a titka? Ez szerintem jó lenne megtudnunk, és ma valaki el fogja nekünk árulni. Üdvözlöm Bencét, dr. Pető Bencét, az egyik Mastermind tagtársunkat, ahol közösen vagyunk Mastermind tagok, és ő az, aki a könyveknek a szakértője. Szervusz Bence, üdvözöllek! Köszönöm szépen a meghívást, én is üdvözlök mindenkit, szia István! Szervusz! A mai beszélgetésünk célja, és engem is nagyon érdekel, hogy mit gondolsz, mi a felső sikeresek 1%-nek, a felső 1%-nek a titka, hiszen erről lesz majd egy előadásod március 19-én a közösen rendezett, és a közös, a Mastermindunk által rendezett legendás vállalkozás egynapos tréningen. De azért egy pici ízelítőt, egy kis titkot árul már el nekünk, hogy mi az igazi titok, mi az, mert más az 1%, és amit el kell tanulnunk, hogy mi is sikeresek tudjunk lenni. Nekem van egy mentorom, Brandon Bouchardnak hívják, aki 2006-7 óta van itt a önfejlesztő és a személyes hatékonyság, személyes fejlődés iparágában benne. Akkor még kevésbé volt ismert, de ma már nagyon, és az egyik legismertebb könyve az a High Performance Habits, tehát a csúcs teljesítményt elérő embereknek a szokásai. Egyébként magyarul is ki lett adva, azt hiszem nem pontosan így fordították, de a lényege az, hogy, és itt a bevezetőben is elmondja azt, hogy az igazán sikeres embereknek nem a, nem is tudom, a családi hátterük, nem a bőrszínük, nem a vallási hovatartozásuk, nem az, hogy hova születtek, nem ez az, ami a korrelációt adja, hanem valami egészen más, mégpedig elsősorban az, hogy milyen szokásokat alakítanak ki, de még ennek is a gyökere az főként az, hogy milyen észjárással rendelkeznek, és az észjárásról szeretnék beszélni majd ezen az alkalmon, úgyhogy ez az, ami igazából nagyon-nagyon érdekel évek óta most már, hogy valójában mindenki hasonló képességekkel rendelkezik. Azt mondják, hogy a legfejlettebb állatoktól messze van a legkevésbé fejlett embernek az agya meg a szellemi képességei, mint a legkevésbé fejlett ember és a legjobb sakkozónak meg a legsikeresebb, úgymond szellemi teljesítményt letevő embernek az alapképességei, mégis óriási különbségeket mutatnak a ember és ember között az alatt, az idő alatt, amíg itt a Földön élünk, az a teljesítmény, vagy ez a hatékonyság, amit leteszünk az asztalra. És ennek az alapja, azt gondolom, az észjárásra gondolkodásmód. Igen, mert ezt szokták mondani angolul úgy, hogy mindset. Mindset, és ez, amin valószínűleg nekünk kell dolgozni, nem? Tehát ez nem egy adottság, hogy te mondtad, hogy ezt hoztuk. Habár lehet, hogy segített, ha a szülőktől ezt hoztuk, vagy valahol ellestük, de ez a mi felelősségünk. Tehát erről mi tehetünk, hogy miért alakítunk ki, nem? Ez nem szerencse kérdése. Így van, tehát hogyha valaki tudatosítja magában azt, hogy az észjárástól függ egyébként a sikerének a 80-90%-a, és nem pedig az egyéb, nem tudom én, demográfiai, meg szociográfiai sajátosságok azok, amik ezt befolyásolják, vagy meghatározzák, akkor ráébredünk arra, hogy tudunk tenni azért. Lehetséges, hogy nem leszünk már Bill Gates-ek, lehet, hogy nem leszünk már Zuckerbergek, nem is biztos, hogy ez lenne az élet küldetés a mindenkinek, vagy hát egészen biztos, hogy nem. De hogy fölismerjük azt, hogy miért vagyunk mi felelősek, és ahogy van egy ilyen fohász is, azt hiszem, hogy azok, akik vallásosak, azok lehet, hogy már hallották azt, hogy Isten, azt hiszem Szent Ferencnek van egy imája, hogy Istenem add meg, hogy megváltoztassam, amit meg tudok változtatni, elengedjem azt, amit nem tudok megváltoztatni, és a kettő között különbséget tudjak tenni. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez az egyik nagyon fontos dolog, hogy felelősséget vállaljunk azokért a dolgokért, amiket tényleg tudunk befolyásolni, illetve ahogyan egyébként Stephen Covey mondja, hogy
az érdeklődési körünkkel meg kevesebbet foglalkozzunk, mint amennyit egyébként a befolyásolási körünkben, tehát amire tényleg hatással tudunk lenni azzal. Mert hogy az embereknek a többsége azért azt látjuk, hogy azon frusztrálódik, hogy milyen híreket kap, igen, hogy nyerte a kedvenc csapata, hogy lehetne sorolni, tehát hogy meg hogy a gyermeke az most éppen jó jegyet hozott haza, vagy nem jó jegyet hozott haza. Ezek olyan dolgok, amikre nem nagyon van hatással, viszont az, hogy mi lehet a következő lépés az életében, vagy az észjárásának a fejlesztése, az arra sokkal inkább megvan az eszköztárunk, csak kevesen ismerik fel azt, hogy ez tényleg érdemes kezébe venni, és hát azért valljuk be, hogy ahogyan ezt egy szociológus professzor mondja, vagy pszichológus professzor mondja, azt hiszem, hogy az emberek 95%-a inkább meghal, mint hogy gondolkodnia kelljen. Ugye Brian Tracynek pedig pont az a gondolata, hogy ez a legizzadságosabb tevékenység, és ezért nagyon kevesen is csinálják. Szóval, hogy azért az észjárás, a gondolkodásmód, meg a maga a gondolkodás, hogy ezt felvállaljuk, és ezt csináljuk, az kéz a kézbe jár. Igen, és ehhez hadd fűzzek hozzá egy gondolat, ami szerintem lehet, hogy szóba fog kerülni. Az pontosan az, hogy a környezetünk, azt mondtam, hogy az öt legfontosabb közelálló barátunk, rokonunk, ismerősünk, ki hat ránk, annak az átlaga lehetünk, vagy átlaga leszünk. És ez, amit én észrevettem, hogy azért nehéz a mindsetet, a gondolkodási sémákat, a hozzáállást, egyáltalán a szemléletet megváltoztatni, mert ha nem változik a környezet, és ugyanazok az emberek, akik állandóan a hírekről beszélnek, vagy nem tudom, riogatnak a vírussal, vagy pont az oltással riogatnak, mindegy, ezek annyira vissza tudnak húzni, hogy én próbálok kimenni, de mintha egy ilyen medencéből mászni ki, és húznának vissza. Tehát lehet, hogy ennek a mindsetnek az is ára lehet idővel, hogy akár új barátokat fogunk keresni, találni, vagy a régiek azt mondják, hogy te figyelj, rohadt okos lettél, azóta már nem érdekel téged, hogy mi van a fociba vagy a hírekben, annyira sikeres akarsz. Lehet, hogy ennek ilyen ára is lesz? Abszolút, ez mondjuk a leglátványosabb különbség talán, vagy amiben leggyorsabban érhető el változtatás. Ez, szóval, hogy amikor azt mondtam, hogy nem határozza meg az a sikerességet, hogy hol születtünk, hol élünk, milyen családban jöttünk a világra, az ugyanakkor nem teljesen igaz, illetve ez valóban nem korrelál, vagy nem egyenesen arányos, úgymond a sikerességünkkel. Az viszont, hogy milyen döntéseket hozunk, hogy azokat a mintákat, amik alapvetően eltávolítanak bennünket a, nem tudom én, boldog és kiteljesedett élettől, az viszont igencsak meghatározza. Tehát, hogy pont ezért is van az, hogyha olyan mintákat látunk, amelyek nem segítenek minket az életben, akkor ugye a nagy számok törvénye alapján, akkor mégiscsak nem fogunk sikeresnek mutatkozni, vagy nem érezzük azt, hogy sikeresebbek leszünk. Tehát, hogy ezért van az, hogy a Központi Statisztikai Hivatalnak biztos, hogy olyan kimutatásai vannak, hogy nem tudom én melyik megyében, melyik országban hány százalék az, aki kereseti és egyéb életszínvonal szempontjából, de hogyha az egyén tudatosítja azt, hogy ennek egyedül ő a gátja, úgymond a továbbfejlődésnek, akkor mindenfajta statisztika fölülírható. És tulajdonképpen még egy nagyon érdekes dolog van, amire az elmúlt időszakban jöttem rá, vagy ébredtem rá, mégpedig, hogy az, aki sokkal hátrányosabb helyzetből származik, vagy sokkal hátrányosabb helyzetben van, az viszonylag gyorsan hozzászokik ahhoz, hogyha megvan az ambíciója, hogy szinteket lépjen az életében. És ezért van az, hogy nagyon sokszor azok a legsikeresebb emberek, vagy a leggazdagabb emberek, meg a legjobban menő vállalkozók, akik a szegénységből jönnek, mert hozzászoktak ahhoz, hogy túlnövik a játszótársaikat, az osztálytársaikat, aztán a szüleiket, aztán utána mindenfajta mikrokörnyezetüket, és ahogyan ehhez hozzászoknak, úgy egyre inkább rutinjukká válik, hogy akkor folyamatosan lépnek fölfele ezen a ranglétrán. Az, aki meg beleszületik egy viszonylagos jólétbe, az meg azt érzi, hogy sokkal nehezebb neki a következő lépcsőt is megugrania, nem válik szokássá, lehet, hogy nem fog süllyedni ugyanakkor, De hogy ez a fajta előre menetel, ez nem lesz annyira számára, nem tudom én, hihető, meg kézzel fogható.
Ez nagyon így van egyébként. Én vagy 20-valány évvel ezelőtt olvastam egy Bevándorlók című könyvet, akkor még ugye nem volt ez a migráció ennyire hype, meg ennyire fölkapott dolog, de pont arról beszél, hogy az Amerikában self-made milliómosok, akik első generációs milliómosok, a többsége, azt hiszem 60-70%-a migráns családból származik, tehát bevándorlók, mert akik beszülettek úgymond Amerikába, azoknak tele volt a hasuk, idézőjelben. Pontos, amit te mondasz, és talán az egyik nagyon fontos dolog az, hogy ezért egy csomó új gondolat, olyan emberekkel kell megismerkedni szerintem, akik előre visznek, és erről szól pontosan ez a március 19-e, és ezért neveztük legendás vállalkozásnak, mert nem azt akarjuk neked megmutatni Bencével és a többi társunkkal, hogy hogyan legyél egy kicsit jobb vállalkozó, hanem tényleg, ahogy te mondtad, Bence, hogy egy nagyobb dolgot hozzá létre, amit most el tudsz képzelni, ezért legendásnak neveztük el, hogy igazi nagy ugrás legyen, és ezért fog Bence arról beszélni, hogy mi az 1%-os legmagasabb sikert elérő embereknek a gondolkodásmódja, hogy legyen egy nagy ugrásra lehetőség, és csupa ilyen előadó lesz, többek között, mint Bence, úgyhogy örülök neki, hogy én is részese lehetek, és hogy együtt szervezzük ezt a napot. Bence, én azt gondolom, a legtöbb emberben elindítottad a gondolatot, és amikor beszéltünk arról, hogy a környezet, hogy milyen emberek formák gondolatait, az nagyon fontos, hát erről fog szólni ez a 6 ember előadása. Bence, köszönöm szépen, és örülök, hogy itt voltál. Köszönöm. Köszönöm szépen én is a lehetőséget, és üdvözlök mindenkit. Sziasztok! Köszönöm. Sziasztok! Találkozunk március 19-én. A videó alatt lehet jelentkezni jelentős kedvezménnyel. Ciao.